Na, újra, itt vagyunk egy videóval. Csak közben leállt a Bandicam, mert valami hülye újítás van betéve. Már beszéltünk igaz róla, hogy valami hülye újítást betettek, és amiatt most már a Bandicam ott meg kell vásárolni. De nem fogom megvásárolni, ezért csak 10 perceket tudok vele még rögzíteni, de szerintem visszaadják nekünk ezt, nem? A régit visszaadják. Gap. Figyelj! Hoznál nekem olyan tök pitét? De tudsz... Én még mindjárt a kéken. Én meg mindjárt bejutok a tiétekbe. Hát itt hol van az XP? Ha adnál pitét, itt vagyok. De még hazunk? Még hazunk? Figyelj, de hol kell szerezni ilyet? Azt még nem tudom. Aha, van. Jó, eltűntek. Ó, az kék. Jó, menjünk, mert nem fogok. Nyugi, kikerülöm. Au. Szuper Barnus, nem! Hát most jó, de most, hogyha egyszer... Hát most, hogyha ott van egy csapattársam, akkor azt meg kell védeni. Kidobtam a tökpitte! A tökpitte az... Hát de... Hát azt olyan könnyű mondani. Aki az ellenséggel van, annak könnyű mondani.
Haha! Ott pénzt. Még egyszer kinyírsz, és akkor még egyszer nyír ki, és mind a ketten ugyanannyit kerestünk. Mind a ketten kerestünk 6-ot. De nem mindet. Mert... igen. Nem, de igazából mindig dupla annyit kapsz, amennyit a másik ember elvesztett. Szóval kapsz 12-t, te meg kapsz 12-t, én meg elvesztek 6-ot. Én is felugrálok oda, ahol te voltál. Befelé nézve és a vaskardot tartom, hogyha valaki kéket lövöldöznek. Jaj, sajtkecske nyugi. Én meg elvesztettem 6-ot. Béka, szent a béka. Nem, 6-tal több pénzed van, mint amennyi az előbb volt. Megyek, kiállok a sok kék ellen. Hát de a diások azok ott vannak, és nem bírnak megölni, nem bírnak kinyírni. Már eljutottam. De itt nem lehet fair, amiatt, mert ti rengetegen vagytok, és szinte minden pillanatban van egy kék felderítő. Ki se tudok menni a spanról. Menjünk le erről a szerverről, jó? Itt túl sok, jó mennyi. Vagyunk négyen. Vagyunk négyen pirosak, jó, nem négyen, akkor 5-en pirosak, a többi meg mind kék. Jaj, de olyat nem tudunk csinálni, mert engem rögtön kinyírnak, szóval... Hát de akkor megyek per lobby, váltsunk szervert. Ja, mindjárt vége a videónak. Jó. De azt majd a következő videóban. Hát mindjárt 2 perc. Hát ez a videó szerintem lassan ennyi is lesz. Ha tetszett, lájkoljatok, de írjátok már le, hogy mit szeretnétek látni a következő videóban, szóval remélek mindent. Hát, akkor... De nekem mondom, hogy mennem kell lesz. Mennem kell lesz. Igen. Ez. Még nem most, hanem majd egy picivel később. Egy fél perc. Nem kell lesz olyan sokat egyedül lenned, szóval most. De amúgy még most is megy a videó. Hát de 8 másodperc is mennem kell, szóval. Már tök mindegy.